Szevasztok, én Ricsi vagyok, és beszeretném mutatni nektek a TS3-at. Már bejönne nekem. Na, igen. Ez itt a TS3. Elmondom, hogy mit kell először csinálni. Először nektek ez fogja kiadni ezt. Ide random nevet írjatok be. Például Kukorica Jancsi. Ezt hagyjátok így. Hogyha ezen vannak, állítsátok erre. És itt tesztelni lehet a hangot. Itt semmit se kell beállítani. Csak így simán skippet kell nyomni. Nem itt szavaztam. Igen. Ezt állítsuk nőre, mert ilyen mély hangja van, azt ez már nem jó. Aztán ezeket itt pipáljuk ki, és x-eljük ki. Ha valaki nem akarja böngészőt nyisson, de én is azt nem akarom. Na. Ebben a gombban itt a Connectation-be, ebben be tudod írni a barátodnak a szerverének az IP-jét, és rá tudsz csatlakozni. Vagy van egy könnyebb lehetőség, vannak itt szerverlisták, és itt például van jó sok szerver, bár a legtöbbje Budapest, de mindegy, és akkor 2 kattintással rá tud csatlakozni. Ez itt van mindig a connection-ben. Itt nem tudom mit kell. Így csinálom. Úgy más nem kell beállítani. Úgy ami kötelező. Na de ennyi lenne. Sziasztok!